Jó estét kívánok, ez itt a Politikai Hobbista, Szamosi Timivel, Takács Áronnal, Ambrózi Áronnal és Varga Ádámmal. És tudom, Magyar Péter nem csak a szektások messiása, de úgy általában kattintásmágnes is. Minden foglalkozunk is vele, ha már megígértük, de előtte van egy nagyon érdekes anyagunk Joe Biden amerikai elnökről, akiről régóta köztudott, hogy hát mondjuk úgy, hogy nincs már a szellemi képességeinek magaslatán. És mikor tartózkodott arra felé? Jó. Mikor járt azon a magaslaton utoljára? Igen, egyébként jogos. Joe Biden sosem volt egy túlságosan nagy koponya, de azért mondjuk régen tudott összefüggően beszélni. Igen, meg ha elvitték Vatikánba, akkor megtisztelte azzal a pápát, hogy legalább szobatiszta volt. Ja, meg bárhol másutt is. Nem szaladunk előre ezzel a témával, mindent a maga idejében. Először nézzük meg, hogy hogyan vonult le legutóbb Joe Biden a színpadról az Asian Pacific American Institute for Congressional Studies, azaz az Ázsia, Csendes-óceáni és az amerikai térség kongresszusi tanulmányokért felelős közös intézetének rendezvényén. Hogyan jeszi? Kérem? Mit nem értesz? A szervezet nevét? Hát szerintem ők sem. De ez biztos van itt valami muceológia lesz, ugye? Már érzem. Hát a múltkor. Hogy a titkosszolgálat egy folyosóján van egy terem, ahol szervezik ezt a térséget, hogy megmondják nekik, hogy működjenek úgy, hogy a helyi nagykövet ne hívja be ott az influencereket egy kis vacsorára, hogy megmondja nekik, hogy akkor hogy kéne a demokráciát. Magyarul ez a szervezet szabályozza azt, hogy Vanuatuban és a Kiribati köztársaságban hogyan kell működni a demokrácia. Ezt mondjuk az amerikai külügyminisztériumban nagy feladat lenne ezt megtalálni, ezt a két helyet, de igen. Igen, ez a 21. századi gámbó diplomácia. Tehát az a lényeg, hogy Kiribatinak meg Vanuatunak meg kell nyitni a kikötőit a roppant értékes és kúrens amerikai termékek előtt, például a haladó demokrácia, és ha nem nyitják meg a kikötőiket, akkor addig lövik őket, addig erőszakoskodnak, amíg meg nem nyitják őket, és akkor végre terjedhet az a demokrácia, ami ugye történelmi szükségszerűség, hogy elterjedjen a fejletlenebb világban. Amire szükségünk van. Mindenki. Ez kb. Egyébként tényleg így. Na, de nézzük akkor Biden levonulását a beszéde után. Oké, az ugye világos, hogy nem tudja, hol van, ebben sok újdonság nincsen. De vajon miért torpant meg? Szerintem azért, mert novemberben választások lesznek majd az USA-ban, és biztos vagyok benne, hogy a régi szavazóival egy kicsit így elbeszélgetett. Már a halottakkal. Igen. Nekem ismerős az a mozgás, amikor az ember elindul a Gyula bácsitól, úgyis már elment ez a hív, megtorpan, és akkor visszamegy még egy körre. Na van egy másik videó. Az lesz, amikor kezet fog az Illumináti földön kívülével, akit csak ő lát. Az se volt rossz. Na hát azt mondom, sok ilyen videó van róla, de van egy másik videónk, ahol ez a bizonyos megtorpanás, ez még egyértelműbb. Oké, itt ugye a riporterek folyamatosan hangosan kérdezgetik messziről, és nem hallják az alaphangokat. Meg ettől teljesen összezavarodott. De azért láttátok, tehát ezt az arckifejezést én szerintem, és a nézőkhöz fordulok, szerintem ezt az arckifejezést a kisgyerekes szülők ismerik a legjobban. Ezt megerősítem. És megerősíted? De akinek nincs, és még nem is volt eddig kisgyereke, szerintem az is tudja, hogy miről van szó. Jake, what you doing? Na jó, a kisrác legalább legugolt. Meg hát azért ő mégsem az Egyesült Államok elnöke. Képzeld, ha újra feldolgozzák a kopasz kutyát, akkor úgy fogja énekelni a Deák B, hogy hey Joe, kakával, a pelenkával mondd, hova mész. Mondjuk valamik riporter azért szóltott volna neki, hogy figyelj öreg, azért ez nem a Vatikán. Jó, ugye a Vatikánt, azt majd elmagyarázok a Vatikánt, vagy hát aki nem tudna, volt egy ilyen eset Joe Bidennel korábban a Vatikánban, ami hivatalosan úgy került ki a elnöki hivatalba, közleményként. Fürdőszoba baleset érte Joe Bident a Vatikánban. És nem a kádban csúszott. Nem a kádban. Mondjuk nálunk is vannak, jó, nem ilyen durva, de hasonló. Emlékeztek Ferire? A Gyurcsány Ferire? Amikor bement az ATV stúdiójába, vagy éppen a Partizánba galambokat tereget? Mikor a szék nyikorgott alatt, a szék nyikorgott. Konkrétan leült és fingott egyet az ATV-ben. Nem, leült, megigazította magát, neki helyet. Egyébként igazadnak kicsit föl is emelkedett, hogy jól, és úgy fingott, igazad van. Rózsaszín lepkéket küldött Klárikának. Vagy amikor összepisili a nadrágját.
Ott van a kis pisi folytagató. De ezért Ferrer, ezt te mondtad. Timi volt. Nem az volt. Leítta magát, vagy csak... Mikor valaki más pisilte össze Gyurcsány nadrágját. Pontosan, így történt. Na, most egy ilyen tök jó hangulatba kerültünk, meg mielőtt túlságosan elmennénk azért ebbe az irányba. Mutatunk mindjárt néhány újabb videórészletet, de ezek azért már nem lesznek ennyire viccesek. Sőt, talán mondjuk tragikomikusnak is nevezhetők. Mert ugye egyrészt egy pszichopatát látunk, aki ahelyett, hogy kezelés alatt állna, ő nagy nyilvánosság előtt szerepel és hergeli az embereket. Puzsérozni fogunk? Ó, majdnem. Másrészt pedig ugye az emberek, akik beveszik ezt a hergelést, az is egy, hogy mondjam, ők is megérnek egy misét ráadásul. Szóval korunk közállapotairól ez egy nagyon súlyos látlelet. És mondjuk akik a Fico elleni merénylet után rögtön ugye Orbán Viktor haláláról fantáziálnak a kommentekben, nem csodálkozhatunk, hogy a közállapotok ilyenek. És a magyarországi ellenzéki szavazók pszichózisa az tökéletesen követi az éppen aktuális messiásuknak az elmeháborodottságát. Hát mondjuk azon meglepődtem, hogy ez még a Telexnek is sok volt, mert hogy letiltották a kommentelési lehetőséget ugye a ficós cikkek alatt. Pedig hát nagyon jól mondható, hogy nagyon jó kis látlelet a társadalmukról, mert hogy ez az ő keltetésük, akiket letiltanak, az az ő tojásukból kelnek ki. Abszolút. Tehát ezt a hergelés, ebben a hergelésben ők nagyon-nagyon jó partnerei az éppen aktuális messiásnak. Hadd jegyezem még meg, hogy nem a jobb oldal volt az, aki Pintér Sándor akasztott kartonfigurájával tüntetett amúgy. Például, de 1 millió példát tudunk, tehát rögtön ez az első zsigeri reakciójuk. Na de nézzük akkor a legfrissebb, aktuális balos messiást, Magyar Pétert, aki az országot járja, és mindenhol balhét csap. Az egyik legnagyobbat az Putnokon sikerült neki. Remélem újra szentelik majd ezt a templomot, szégyeljék magukat. Tamás Barnabás! Hát mindenki szégyelje magát, aki a templomból jön kifelé, de különösen a polgármester, Tamás Barnabás. Nevezzük is nevén azt, akinek szégyenkeznie kell. Így kell csinálni a nyilvános megszégyenítést. Igaz, Petike? De honnan is tanultad vajon ezt? Hát innen tanulta a kedves Petike, ez a kínai kulturális forradalom egyik ikonikus fotója. Azt hiszem Kurci már erről beszél. Amerikai egyetem, csak fekete-fehérben. Ja, most már az amerikai egyetemeken történik. És én összezavarodtam én is, ez nem a Harvardon van? Elmúlt hetekben? Hát ugye a kulturális forradalom során volt az, hogy a maoista ifjúgárdisták, akiket a Mao feltűzelt, ők nyilvánosan, tehát tetemre hívták azokat egyébként egyetemi tanárokat, tehát méltósággal övezett, köztiszteletben álló embereket, akik a rendszer ellenségei voltak, az általuk létrehozni kívánt rendszer ellenségei, és ilyen taceppaókat akaszgattak a nyakukba, és el kellett mondaniuk, hogy ők szégyellik magukat, és folyamatosan mondták, hogy szégyeljétek magatokat. Na de a Peti nem elégedett meg ennyivel. Szégyeljék magukat mind, hogy ilyen embert követnek, és templomba mennek. A szégyeljék magukat az egy ilyen hívószó a bal oldalon egyébként, de ne csak Tamás Barnabás szégyelje magát, hanem szégyeljék magukat azok is, mindannyian, akik rászavaznak, és még van képük templomba is menni. De ezeknek valami furcsa pervers szokásuk, hogy mindig zaklatják a templomból kijövő embereket. Hát múltkor Orbán Viktort is megtalálta az egyik ilyen agyastalan újságíró. Igen, a templom az nekik a szentelt víz, tehát ők attól füstölnek. De egy valamit mindenképpen tisztázunk. Tehát oké, mindenkinek joga van bírálni egy település vezetőjét. Ugye Magyar Péternek az a baj a Tamás Barnabással, hogy valahol mondott egyébként, hogy mondjuk szűk körben egy szókimondó eszmefuttatást arról, hogy miért fontos a kis településnek is, hogy kormánypárti jelöltre szavazzon. Most oké, ezt lehet bírálni a szóhasználatát, lehet bírálni azt az emögötti érvelést, lehet bírálni magát a polgármestert, nagyon-nagyon sok mindent lehet bírálni. Lehet benne kifogásolni valót találni, oké, de ez a nyilvános megszégyenítés. És főleg a polgármestert támogató, és hát nyilván az újraválasztásában segítő, vagy mellette álló hétköznapi templomba járó embereknek a tetemre hívása, ez tényleg a legsötétebb maoista időket idézi. Mint ahogy egyébként a fenyegetőzés meg pláne. Szégyeljék magukat,
Nagyon gyorsan vége lesz a döbrögik országának, mert Magyarország a Ludas Matyik országa. Tehát miután ugye megszégyenítette az ellenfelet 3-szor is, mint Ludas Matyi, Ludas Matyizik is egyet, megszégyeníti a szavazókat is, felhergeli ellenük a saját szektáját, na és akkor most jöhetnek a proletár szlogenek. Lépésről lépésre, tégláról téglára visszavesszük a hazánkat, és építünk egy normális, békés, európai, modern, élhető Magyarországot, ahol Tamás Barnabások nem a polgármesteri hivatalban, hanem a börtönben fognak ülni. Hát egyébként persze, ez szépen elmondja, hogy micsoda békés országot építünk, ahol mennek a börtönbe a politikai ellenfelek. Miért is? Tehát, hogy azon kívül csúnya szavakat használt egy zárt körrendezvényen, mi a bűne ennek a Tornyi Barnabásnak? Hát, hogy szégyelje magát. Hát az, hogy szégyelje magát, mert fideszes. Amúgy én nem emlékszem rá, segítsetek nekem, én nem itt nőttem föl. Lehet, hogy rosszul emlékszem, de Ludas Matyi, ő, ha jól emlékszem, nem volt kitömve, és nem a rendszerből, a döbrögi rendszerében, amit megbuktatni kívánt. Igen, jól tudom. Akkor jól tudom. Csak őt nem Döbrögi fizette. Igen, szóval azért így számomra ez ilyen kicsit fura, hogy na mindegy, nem értek hozzá. De óriási ez az NPC társág, tehát jön ez a szintelen, szaktalan, monoton csáva, és akkor meg fogunk titeket büntetni, és az NPC meg fogunk titeket büntetni. Mi mind egyéniségek vagyunk. Mind egyéniségek vagyunk, éljen Magyar Péter. De egyébként, de azért lássuk be, amit most itt előadott, ezzel ezekkel a szlogenekkel, meg a fenyegetőzés, azért ez is ismerős valahonnan. Ez is valami kínai licenc lesz? Hát nem, mert ezt annak idején már a hazai elvtársak is alkalmazták korábban. Sőt, nézzük csak! Tiszteltetjük a művelt nyugatot, de mi az ellenforradalmat ebbe az országba fizikailag meg fogjuk semmisíteni, ha nem akarjuk, hogy minket semmisítsenek. Puci elvtárs, Marosán György. De még a hangjuk is hasonlít. Hát azért Marosán hangsúlyozott. De esküszöm, az egész, hogy mondjam, a hangsúly, hanglejtés, tényleg Marosán beszélt így utoljára, ahogy most Magyar Péter beszél. És érdemes egy kicsit komolyan pszichológiailag is megvizsgálni. Mert ugye adott egy ilyen tenyérbe mászóan ellenszenves, sajtfejű csávó, alacsony, intellektuálisan középszerű, ugye semmibe se kiemelkedő, de van egy hatalmas nagy egója. Egyébként ez a tipikus narcisztikus. Ugye egy darabig sunyiskodik, és csendben így másokat kihasználva, mondjuk a feleségét például, de így megkap mindenféle pozíciókat a háttérben. De neki ez nem elég, mert ő pódiumot, ő emelvényt akar, és igazi hatalmat. És akkor, amint ennek csak a szele egy kicsit is megérinti, már is kijön belőle az igazi, véres szájú bolsevik kommunista. És egy kis teherautó platója is elég neki, hogy azt egy ilyen morális magaslatnak érezze, és aztán erről a morális magaslatról osszon ki másokat hatalmas dörgedelemmel. És aztán ugye meg is fenyegesse az ember. Pedig azért megfogadhatta volna ő is Marosán Buci tanácsát, hogy tudod, nem a diktafonod a kicsi, hanem a pofád nagy. De az fontos egyébként, ugye van ez a rendezvény, és ott ugye tapsolnak neki, meg égen, Magyar Péter, ezek a droidok, de egy helyi illetőségű kommentelőtől hát azt olvashattuk, hogy a messiás követői között nagyon-nagyon kevés helybéliakat, és hát valószínűleg buszon követteti magát a szektájával. Bérszektások? Igen, de mondjuk ez bizonyítja az is, hogy nem tudtak elegendő aláírást összeszedni, mert hogy a kamu profilok azok nem írnak alá és nem szavaznak. Tehát ez a levél erre tökéletes bizonyíték. Miért te aláírnál valakinek, aki például 4 évet ült börtönbe kölcsön pénzügyi csalásért és adófizetők pénzét lopta? Be fog perelni, ezt kérdeztem. Ki fog beperelni? Jó, mi ez? Jogerős ítélet. Ne. Ki fog beperelni? Igen, a droidoknak nincsenek személyiségei. Aki beperel, az vegye magára. Hát most figyelj ide. Hát lehet, hogy csak egy kisebb baleset történt, tehát a droidoknak korlátolt a programozásuk, és akkor a aláírás helyett csak egy röhögő fejet tettek. A 3X helyett az most már a röhögő fej az újabb. Igen, a következő tüntetésen lesz ilyen 400 vietnámi, hogy Belputnok nem jött el, de Vietnám az ott van, és akkor majd mosolyognak meg. Jó, de egyébként valószínűleg tényleg azzal, amit
a közvéleménykutatások azért erősen megjósoltak, hogy Magyar Péter megint a belpesti tortát szeletelte fel, plusz a vidéki nagyvárosoknak a belpesti típusú közönségét. Belpest nem egy hely, Belpest itt van. Belpest itt van, igen. A szívünkben van. A buborékra fújt még egy buborék. És akkor ezek a barmok, ezek tényleg követik mindenhová. Hát voltak ilyen hirdetések, hogy lehet menni, és akkor szervezték Telekocsival, meg busszal. Telekocsival, busszal, igen. Nem buszoztattak, telekocsit. De van egy volt a szlogen. De van egy nagyon fontos kérdés, hogy azért okos taktika-e az, amikor egy politikai erő, meg egy politikus, egy wannabe politikai vezető szidja azokat, akiknek a szavazataira majd 3 héttel később számítanak. Tehát elmondja neki, hogy ti mocskos szarháziak, akik már hogy képzelitek, szégyeljétek magatokat, de azért majd szavazzatok rám. Reális? Hát, nem, tehát mondjuk a Fidesz vajon így nyerte meg a korábban totál MSZP és Csepelt és Kőbányát, hogy elmondta, hogy ti büdös lakótelepi prolék, hogy képzelitek? Nem, egész egyszerűen a Fidesz úgy szólt azokhoz az emberekhez, ahogy azok mondjuk elvárják, hogy szóljanak hozzájuk, és segítette az életük jobbá tételében, és ezt egész egyszerűen a választó meghálálja. Szerintem csak egy jó mozgalmi dalra van szükség. Képzeld el Noir Renének, hogy vörös Belpest, zúgjon a hangod, vörös Belpest felelj neki is. Azt a Puzsér reppeli vissza, hogy farkasét felállnak. De még egy dolgot nézzünk meg ezzel a szektával kapcsolatban. Ugye a buborékja az mindig a szekta. És Magyar Péterről sok mindent el lehet mondani, de azért azt nem lehet róla elmondani, hogy ne lenne sikeres azon a vadászterületen, ahol eddig mondjuk Gyurcsány Ferenc imbolygott Dobrev Klára hátán. Márki-Zay Péter tanult románul passziánszozni, Karácsony kereste azt a pozíciót, ahol végre megkapja azt az elismerést, amiért ő soha nem dolgozott meg. Szóval az ellenzéki szavazók között Magyar Péter nagyon sikeres. Mert amellett, hogy felépített a semmiből egy 20%-os ilyen pártszerűséget, vagy egy ilyen mozgalmat, ami mögé odaállított egy ilyen félig létező, zavaros hátterű pártot, ezt a 20%-ot legalábbis a közvéleménykutatók szerint minimum meg fogja szerezni az EP választásokon. Tehát szektaépítésben Magyar Péter mindenkinél sikeresebb. És tényleg ilyen felemelt mutatója fenyegetőző Gyurcsány, önmagának isteni felhatalmazást képzelő Márki-Zay, felemelt ököllel fenyegetőző Jakab Péter, meg akarattal harmadik pólust képező Zsupér, meg a társaik, az összes ilyen szektaépítő bizony a fasorban nincs. Magyar Péter köröket ver rájuk. Mutatunk is 2 példát. Itt az egyik ilyen random, a hívek között teljesen átlagos kommentelő. Már aludni se tud, ha nem hallgathat, nem nézhet egy kis Magyar Pétert. Pedig a párja furcsán néz rá. Ez a legszebb. Igen, és akkor itt a másik, aki meg én is furcsán néznék rá azért. Ja, a másik meg a Netflix előfizetését is lemondta, mert ugye neki elég az, ha esténként pár órát Magyar Pétert néz. Agymosás és agymosás között mi a különbség? Hát volt, aki úgy üdvözölte, hogy megérkezett Jézus Krisztus, a szupersztár. Azt nem, tényleg, van egy ilyen videó is, azt meg kell. Most már mindenben nem lesz megkeresni. Szerintem amúgy vissza fogja venni ezt a Netflix előfizetést, hogyha jövőre kijön a néger Magyar Péter majd ott, hogy Magyar Péterre sorozat, és mit tudom én, ki fogja játszani Morgan Freeman, ki ilyen bölcs, tehát körülbelül lesz a Magyar Péter. Igen, de ez, amit a Timi mond, tényleg ez zseniális. Ott mondja valaki, hogy megjött a Jézus Krisztus, és ott még visszautasítja a Magyar Péter, hogy nem, Magyar Péter jött. De azért már de azért jól esett neki. Nem én vagyok azért. Nem én vagyok, de azért. Egy kicsit nagyobb valaki azért vagyok, mint ez a Jézus, de... Tudod, és a gyerekek reggel akarnak menni a Kondorosiba úszikázni, de a növényi Norbertjai Magyar Péternek elállják az úszoda bejáratát, már Magyar Péter ott benn gyakorolja a vízeljárást. Csak mindig egy blúgy. Tudod, megint elázott egy diktafonom. Na, van 2 felvetésem. Az egy az, hogy ezek teljesen meghibbantak. 2 az, hogy Magyar Péter rajongója 40-es, 50-es nők közül ki. Mind a 2 helyes. De egyébként az is hagyom a Timit, hogy ezt kommentálja. Nem akarok bajba kerülni. Helyes lesz. Mind a 2. Én elhatárolódom magam. Lehet, hogy nincs is kizárva a 2. Tehát, hogy épp eszű ember számára teljesen érthetetlen. Eleve ez a fajta eszement rajongás egy másik ember iránt, de oké, de azok után, amik folyamatosan kiderülnek Magyar Péterről, nem csak a személyéről és a múltjáról, és mondjuk a szűk családi körben tett
vagy szűk családi körben zajló viselkedéséről, aminek nem csak a szűk családi körben érintettek a tanúi, hanem rendőrségi jegyzőkönyv is van ezekről, tehát elképesztő. Én most olvastam idefele a hírt, hogy egy középkorú nőből 16 millió forintot csalt ki egy telefonos imposztor, úgyhogy John Travoltának adta ki magát. Szerintem ő egy Magyar Péter szavazó, ez a tipikus. Jó, van benne valami, de igen, pont ez. Nem? Igen. A Magyar Péter szavazói. Biztos, hogy ők gyűjtöttek annak idején Izaurának. Tehát körülbelül ugyanaz a szellemi színvonal. Életkorra nem hiszem, de te Timi, te utalnál így valaki telefonon fején, hogy szia Timi, én vagyok John Travolta, szükségem a 16 millió. Én is hallottam egy sztorit, amikor jöttek ezek a nigériai lánclevelek, az egyik, ez pont Sierra Leone-ból jött, és a csávó állítólag utalt, és el kellett repülnie Sierra Leone-be, hogy megpróbálja visszaszerezni a pénzét, biztos sikerült neki. Nem. Na de hogy azóta is, tehát ezek nyilvánosságra kerülnek, hogy az egyik LP képviselőjelöltje jogerősen börtönben ült, mert emberekből csalt ki pénzt, sőt ő nem alelnök, hanem, mert Magyar Péter az alelnök, hanem a gazdasági vezetője. Ez már vissza, hirtelen nem az. Hirtelen már nem az. Nem ült börtönben, nem történt bűncselekmény, de amúgy már levettük a posztot. Ha ma élne Jézus, Lukácsi Katalin szerint ő is adócsalókkal, meg prostikkal alapítana pártot. Tehát ez nem zárja ki a messiás mi voltját Péternek. Na de mielőtt teljesen elvesznénk ebben, és próbálnánk megérteni a megérthetetlent, a Magyar Péter szekta lelki világát, elmegyünk egy rövid kis szünetre, és folytatjuk Deutsch Tamással, a Fidesz EP képviselő listájának jelölt vezetőjével. Néhány perc és jövünk vissza, maradjanak velünk. Folytatódik a politikai hobbista, továbbra is Szamosi Timivel, Takács Áronnal, Ambrózi Áronnal és Varga Ádámmal, és hát egy nagyon kedves visszatérő vendégünkkel, mondhatjuk így, nagyon szeretünk Deutsch Tamással beszélgetni, mert egyszerűen elindítjuk az órát, és 22 perc után véget ér, és észre sem veszük, hogy letelt az idő. Mindig tudunk gyakorlatilag bármiről beszélgetni, főleg ha brüsszelezhetünk, az egy kimeríthetetlen tárháza a témáknak, de a héten ugye Magyar Ágival brüsszeleztünk már egyet a hobbista hardcore műsorban. Nyilván folytathatjuk ugyanitt, de azért van egy egészen friss fejlemény, ami mellett nem tudunk elmenni, bár amikor a nézők ugye ezt látják 2 nap múlva, nyilván egy csomó olyan dolog történik közben, amiről most nem tudunk. Reméljük leginkább az, hogy mondjuk Robert Fico nem csak az életveszélyen lesz túl, amit most csütörtök délelőtt már mondanak, hanem hogy a felépülés útjára is lép, de azért ennek az egész merényletnek óriás tanulságai vannak. Nem? Azon kívül az ember így döbbenten áll előtte, hogy ilyen megtörténik. Szoktak ilyenek. 20 évvel ezelőtt Zorán Gyingyicset Szerbiában lelőtték, de hát ha még messzebb megyünk, Ronald Reaganre rálőttek, lelőtték Kennedyt, lelőtték Martin Luther Kinget, sok Aldo Mórót. Miért lövöldözik a politikusokat? És nem félnek-e a politikusok, akiket nem lőttek még le, hogy hát azért ez elharapózhat, és főleg ebben a mostani ilyen iszonyatosan felhergelt, gyűlölettel teli közegben egész Európában? Elsőként is, ami nyilvánvaló, ilyenkor a legfontosabb, legtermészetesebb, legmagától értetődőbb, hogy az ember a együttérzésének ad hangot. Én nem állítom, hogy az összes hivatalban lévő Európai Uniós tagországi miniszterelnököt vagy államfőt volt velük módom személyesen találkozni, de Fico úr közéjük tartozik, tehát ilyen értelemben nem csupán tévén, rádión keresztül látott, hallott. Az első az együttérzés, mondjuk a kommentelők máshogy gondolják. Térjünk majd erre is ki, tehát valóban kiki hite, meggyőződése, világlátása, gyerekszobája szerint mondjon imát, gondoljon rá, próbáljon erőt küldeni neki, hogy ezen a szörnyű küzdelmen eredménnyel, sikerrel tudjon túljutni. A második az pont az, amire utaltál. Tehát azért lássuk be, hogy az a totál őrültek háza, ami nem egyszerűen legitimálja, de szinte
kötelezővé teszi liberális, posztkommunista, progresszív világban az erőszakos, tolakodó, akár a fizikai erőszaktól sem visszarettenő, sőt a fizikai erőszakot is alkalmazó közéleti politikai fellépés. Sőt, igen, korunk hőse, az olasz antifa nő, aki eljön és bűntársaival együtt találomra, félholtra ver Magyarországon embereket, pusztán azért, mert az öltözékük szerint úgy ítéli meg, hogy az ő világlátásától eltérő gondolatokat képvisel. Tehát komolyan mondom, Orwell, ha ma élne, akkor csodálkozva nézné ezt a szinopszist, hogy tulajdonképpen az 1984 után a 2024-et megírta valaki helyette, vagy a regényének a folytatásaként. És ne felejtsük el, hogy ezt a hősnőt az Európai Parlamentbe akarják küldeni képviselőnek, tehát itt rögtön vissza is jutunk a brüsszelezéshez. A hősnőt ugyanolyan a család módon akarják a büntetőjogi felelősségre vonás elől kimenekíteni, mint Ceglédi doktort. Hát ne felejtkezzünk el, ez Magyarországon megtörtént, tehát Ceglédi doktor tényleg elhanyagolható néhány milliárd forintnyi költségvetési csalás ügyében volt előzetes letartóztatásban, és a Demokratikus Koalíció, a jogállamiság Európa bajnoka, az olyan módon akarta kimenteni őt a büntető felelősségre vonás elől, hogy föltette a listájára, és a magyar jogszabályok értelmében egy képviselőjelöltet ugyanolyan immunitás, ugyanolyan mentelmi jog illeti meg, mint a megválasztott képviselőket, és Ceglédi Csaba ennek köszönhetően került ki a dutyiból, ennek köszönhetően állt jó hosszú időn keresztül az ellene folytatott büntetőeljárás, tehát ez nem példanélküli, ez nem csak a távoli Nyugat-Európában gyakorlata, progresszív, még egyszer mondom, progresszív is komcsi, posztkomcsi, baloldali erők részéről. Tehát azt tudom mondani, hogy az az erőszak, ami egy közép-európai miniszterelnökkel szembeni gyilkossági kísérletig jut el, ez az erőszak az olasz antifa nő és bűntársai budapesti keresztül, meg a rendőrre dobott füstbomba, őrült, a Fekete Győrnek a rendőrökkel szembeni erőszakos fellépéséig, a fellépésétől indul a Varjú nevű alaknak a közmédia biztonsági őreivel szembeni erőszakos fellépése, tehát ez az erőszak Péter, aki most ugyanezzel fenyegetőzik, hogy megy az MTV elé a híveivel, és megostromolja, hogyha nem lesz olyan vita, ahogy azt tehát ő vitázni akar, de nem fogadja el a feltételeket, megmondja, hogy mikor, alelnök gyárilag erőszakos. Hát alelnök azért azt csinálta, hogy azért tettekben megmutatkozó erőszak egyik formájaként titokba fölvette a saját feleségével folytatott beszélgetését, utána ezt mindenfajta engedély nélkül nyilvánosságra hozta, napnál világosabb, magyarázhatja, de hát abuzáló módon viselkedett a saját feleségével, 3 gyermekével szemben, tehát gyárilag erőszakos ez az ember a magánéletében, vagy nem tudom, hogy kell ezt mondani, az ő esetében, és nyilvánvalóan ugyanezt, hát amit ő Putnokon megcsinált, amit ő a platószónoki tevékenysége során, az első részben meg is platószónoki tevékenysége során végigkövet, az ez a verbális erőszak, amely verbális erőszak a hívei körében fizikai erőszakig is el tud jutni, sőt, fogalmazunk úgy, hogy az ő gondolkodásában láthatóan igény lenne erre, hogy az ő hívei egyébként ilyen erőszakosan lépjenek föl a szerinte helytelen, rossz, bűnös rendszerrel kapcsolatban. Tehát azt tudom mondani, hogy ez a politikai élet másik oldalán ápolt, növesztett, a mindennapi közéleti gyakorlatban követett erőszak kultusz az egyik forrásvidéke az ilyen fellépésnek, amit most néhány napja ugye Fico ellen láthattunk, egész borzalom. A harmadik, hogy döbbenetes egyébként, ahogy tálalja a progresszív, a független objektív sajtó Magyarországon is Európa szerte ezt a tragédiát, de szerintem Európa rekord a HVG. És itt és most adjuk át a legmocskosabb címadás díját a HVG-nek, vagy a hvg.hu-nak, nehogy megsértsem őket véletlenül, a következő címet tudták adni. Az egész, a gyilkossági kísérletet, a merényletet, annak a történéseit, a hátteret összefoglaló, a merénylet másnap reggeli cikkének. Hogyan jutott el Fico odáig, hogy merényletet követtek ellene? Na most az az orgánum, amelyik mindenben áldozathibáztatást lát,
és folyamatosan nem létező áldozathibáztatás ellen folytat ilyen, én nem tudom, morális dzsihádot, a legpofátlanabb, a legmocskosabb, a legelfogultabb, a legméltatlanabb áldozathibáztatást tudja elkövetni úgy, hogy az érintett az életéért küzd egy besztercebányai kórházban. A más, ebben a helyzetben mondod, hogy legalja, akkor jön Csekkatka nem sokára, és azt mondja, hogy fogd meg a sörömet, és majd Brüsszelbe beterjeszt egy olyan javaslatot, hogy hát vonják már meg Szlovákiától a pénzt, hiszen a jogállamiság milyen állapotban van, ahol politikai merényleteket hajtanak végre. meg kell büntetni a Ficót, meg a Smárt. Lehetne erről viccelni, mármint az elméleti lehetőség megvan, de nem áll távol tőlem, hogy elég tághatárban határozzam meg, hogy meddig lehet valamiről viccelni, de ezt én most azon túlinak érzem, tehát ezt nagyon komolyan mondom. Hát már várom azokat a cikkeket, amit voltál kedves említeni. Hát hogyan juthatott el Kennedy odáig, hogy meggyilkolták? Hát hogyan juthatott el Martin Luther King odáig, hogy meggyilkolták? John Lennon, hogy képzeli? Hogy John Lennon? Hát mi mindent kellett tennie John Lennonnak, hogy az aljas őrült vadállat meggyilkolja őt. Feloszlatta a Beatles, de azért volt képe. Ennél volt egy valóban komoly bűne John Lennonnak, hogy Yoko Onót a világra szabadította. Igen, tehát az Imagine-ért is maximum kényszermunkatábort azért megölni embereket. Szóval visszakanyarodva most már a viccelődés és a komoly mondatok határmesdjéjéről, ez ugyanúgy erőszak legitimáló. Ez ugyanúgy az erőszakot persze megfelelő helyzetben legitim, indokolt, magyarázható jelenségnek elfogadó gondolkodásmód. Tehát azt tudom mondani, két dolgot csinálnak a kommunisták, mert ahogy te is mondtad, ezek azok, tehát nincs ja, persze. Egyrészt az erőszakot... Igen, csak a régi kommunisták büszkén azt mondták, hogy ők kommunisták. Ezek igen, az új kommunisták, ezek meg ironkodva, pironkodva, milyen fel vannak háborodva akkor, amikor néven nevezett. Hogy igen, meg ugye ők ilyen sunyin, tehát ilyen címekkel, tehát még csak nem is azzal a dörgedelemmel. Nem, mintha imádnám a 20. század régi kommunistái, de ezek a 21. századi kommunistái ugyanarról a igen, csak egyel aljasabbak még, mert mondom, ilyen burkoltan, ilyen megfogalmazásokat teszik. Érdemes felhívni a figyelmüket arra, hogy a hosszú kések éjszakája az nem egy rendkívüli dolog volt, hanem ez az általános gyakorlat. Tehát minden egyes diktatúra, amikor így megtelepedik, és stabilá válik, akkor az első dolog az, hogy a harc idejében az utcai verőlegényeket, meg a keretlegényeket felakasztják. A sajátjaikat. Nézd meg, amikor Mao Zedong ugye a kulturális forradalom során után megszerezte az egyeduralmat, az első dolga az volt, hogy azokat az kis egyetemistákat, akik lelkesen verték a politikai ellenfeleit, meg mindenkit, aki szembe jött, azt elküldték külső Mongóliába, hogy addig vágják a fát, ami meg nem döglenek. De nézd meg Kubában, tehát ott is mehettek a Bolívia őserdőbe meghalni az első körös terror. Erről nyilván Troczki is tudna mesélni, ha tudna mesélni, és nem végezték volna ki. Nem menjünk ilyen messzire, még annyit, hogy ugye azzal, hogy folyamatosan ezek a portálok, meg ugye megmondó emberek nem mondják ki, de azért így utalgatnak rá ez a Pressman és a Holdudvar, hogy hát azért, hogy ilyen milyen szomorú, és akkor van egy ilyen de, és aztán egy ilyen szájhúzogatás, tehát ez mindig megvan. Ezzel viszont konkrétan relativizálják ezt, és az is érdekes, hogy Magyarországon ugye akár a Hír TV munkatársait van olyan, hogy akár engem és akár bármelyik újságíró, aki nem egyezik a véleménye, vagy nem egyezik akár a tudósításnak szerintük a szándéka azzal, amit a tömeg képvisel, hajlamosak elzavarni. A Hír TV tudósít lelökték az állványáról, csak azért, mert olyan mikrofont fog, hogy ott van egy másik híres megmondó ember, az RTL Klub valóságsójából ismert, a szexualitást azóta közkincsét tevő online youtuber, aki konkrétan úgy hívta fel a Mediaverse egyik munkatársa, amikor interjút kért, hogy tehát olyan vállalhatatlan stílusban küldte el, ahol szerintem még Magyar Péter is megnyalná mind a 10 utána. Bocsáss meg, de nem rád akarok licitálni. Világos, persze. De Fegyőr előkészületi bűncselekménye az volt, amikor bement az Origo szerkesztőségébe. Ja, hát persze. Hát az milyen volt? Hát okostól berúgta az ajtót, félretolta a portás ember. Szerintem nem ő rúgta, mert valaki helyette valakinek rúgnia kellett. A bűntársai. Fölment az emeletre, odament, fölé hajolt, azt bekérdezett, hogy hát akkor már, akkor most ezt így hogy? De nyilvánvalóan azért, mert liberális. Hát nyilvánvalóan azért, mert a sajtószabadság híve. Hát nyilvánvalóan ezért, mert ő szabadon el akarta mondani azt, hogy öreg, kussolj, mostantól kezdve ezt nem merd megírni. Mostantól kezdve ezt ne csináld, mert mi liberálisok szabadon alkalmazhatunk erőszakot. Mert mi liberálisok szabadon alkalmazhatunk ellenetek kényszert. Tehát azt tudom mondani, hogy
de ez az egész az alelnök ügye. Hát az ő követői napi ilyen az alelnök milliónyi... Az Magyar Péter, mert ugye csak alelnök pártban formál. Tehát az alelnökről beszélek, a milliónyi ilyen gyalászkodó, mocskolódó posztot helyeznek el mindenkinek a Facebook oldalára, aki nem hozzájuk tartozik. Még rólam nem nehéz kitalálni, hogy nem hozzájuk tartozom, de elég egy közepesen elismerő poszt, like, vagy hát egy olyan komment, ami esetben azt mutatja, hogy adott esetben könnyen lehet, hogy abban a bűnbe esett egy magyar hölgy vagy úr, hogy egyetértett Dajs Tamás, és onnantól kezdve rászállnak. Tehát onnantól kezdve az történik, amit egyébként Mao Zedong idejében, vagy más időkben az egyetemi folyosókon ott végigmentek. Na de ma mi történik az amerikai egyetemeken? Nem ugyanerről van szó. Hát nem ugyanerről van szó. Tehát most a palesztin párti, hagyjuk ez nem eufemizmus, ez nettó hazugság. Hát nyílt, erőszakos jelleget mutató, nem erőszak felé haladó, nyíltan erőszakos, antiszemita tömegdemonstrációk zajlanak az egyetemeken, de nem oly módon, hogy a távolban lévő zsidók vélt bűneit próbálják kárhoztatni, hanem az egyetemen a zsidó diáktársaik ellen lépnek föl, és próbálják arra rávenni őket, hogy akkor most itt lehet elmenni. A progresszió ott tart, hogy 2 perem feltétele van, hogy te modern, meg liberális ember legyél, melegnek kell lenni, és antiszemitának, tehát te nagyon rossz helyzetben megvan a harmadik, hogy az vagy erőszakosnak kell lenned, vagy legalábbis lelkesen el kell fogadnod más erőszakosságát. Igen, ez az egész mentalitás, meg ez a közeg, ez ugye mondhatod valóban, hogy Amerikában is ez dominánssá vált, de ne feledjük, hogy Brüsszel is abszolút ezt a tüzet szítja, és csak azért mondom, hogy megint brüsszeleznék, mert mégiscsak a Fidesz EP listáját vezeted, és Brüsszelbe készülsz, és mondjuk Magyar Ágival, akit imádunk, nagyon kedves, és megbeszéltük, hogy a 20. helyen azért az inkább csak egy szimbolikus jelent, az első helyen sanszos, hogy tényleg ott leszel Brüsszelben. Mandátumot lehet szerezni? Legalább. Tartsuk szárazon a puskát. Abszolút, teljesen egyetértek, de mindegy, hogy most akkor 10 mandátum lesz a Fidesznek, meg még lesznek normálisan gondolkodó EP képviselők. Tudunk valamit csinálni? Lehet változtatni ezen a Brüsszel minden egyes, nem tudom, minden egyes utcasarkát, minden egyes sejtjét, minden egyes intézményét, az egész légkört át. A helyzet az, hogy zajlik ez a változás. Hát sajnos nem úgy zajlik, ahogy ezt Tarlós István főpolgármester úr zseniálisan fogalmazta meg egy főpolgármester infóján, annak idején ő tartott ilyet, hogy ne csak kormányinfó legyen, hanem legyen főpolgármester infó is, és akkor, amikor 42-szer kérdezte föl valami vékonybelű lipsi újságíró, hogy dehogy itt akkor még így hívták, Moszkva tér felújítása kapcsán már megint ezt a megállót 8 méterre odébb rakták, és hogy hát kérem szépen, ez milyen kényelmetlenség 4745 villamos utasnak, akkor azt mondta a főpolgármester úr, hogy az a helyzet tudja, hogy a kérdések kapcsán most el kell mondanom egy titkot, amikor belekezdtünk ebbe a nagy rekonstrukcióba, akkor azt gondoltuk, hogy megnézzük, hogy meg lehet-e úgy csinálni, hogy egyik este lefekszünk, és másnap reggelre kész van a Moszkva tér. Képzelj el, nem lehet megcsinálni így. Na szóval ez a változás is, ez zajlik. Sajnos nem úgy zajlik, hogy ma van az európai parlamenti erőviszonyokat tekintve egy minimum 70%-os ilyen progresszív, liberális, balos, baloldali koalíció, és akkor egyik nap lefekszünk, és másnap reggel felkelünk, és a szuverenista erőknek van egy 70%-os többsége, de ez már zajlik. De 10-én így szeretnénk fölkelni. 10-én úgy fogunk fölkelni, hogy letagadhatatlan ez a további megerősödése a szuverenista erőknek, és ezeknek az erőszakot, az antiszemitizmust és más kevésbé szimpatikus az európai értékekkel tényleg össze nem egyezthető gondolatokat valló erők visszaszorulása következett be. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy ez zajlik, ez innentől kezdve lehet hochmetszolásnak mondani, hogy azért ez egy folyamat, várjunk még meg 3-4-5 Európai Uniós tagországi választás, ahol szerintem elég biztatóak, fél évvel, 3 évvel, 1 évvel a választásokat megelőzően a szuverenista erők megerősödése szempontjából a helyzet, az állapot, a oktatások, és főleg aztán ugye november, a nagy
vizen túl, mi fog történni az amerikai választáson. Nekem ezzel egyébként van egy ilyen viszonylag merész gondolatom ezzel kapcsolatban, mert ugye mostanában az elmúlt, mit tudom én, egy-két évtizedre talán kiterjeszthetjük, mindig elhangzik, hogy hát ez most minden idők legfontosabb választása. Ez mindig szembe jön ez a mondat. A mostaniról én azt gondolom, hogy ebben most tényleg van valami, mindegyik fontos persze, de és azért mondom, hogy javíts ki, hogyha én ezt, vagy ha te ezt egészen máshogy gondolod, de egy ilyen chicken game-nek vagyunk már majdnem az utolsó pillanat, amikor valaki el kell, hogy ráncsa a kormányt. És ugye az történik, hogy vannak ezek a szuverenista erők, a normálisok, akik még nem csak az európai értékeket, de általában valóban az alapvető emberi jogokat képviselik és hiszik. Például azt, hogy mondjuk demokratikusan megválasztunk politikusokat, és azok legitim politikusok, és nem vonjuk kétségbe a legitimitásukat másnap, és nem kezdünk azonnal erőszakos cselekményekbe ellenük például. Ez egy nagyon fontos ilyen kitétel. És van a másik oldal, akik meg akarják szüntetni, úgy, ahogy van, felszámolni a választásokat is. Mert hát minek? Hiszen van egy elit, aki sokkal jobban tudja, hogy mit kell csinálni, mint amit az emberek szeretnének, és hogyha ezen a választáson dől most el, hogy ez az elit maga alá tudja gyűrni a népakaratot, Európa szerte, de Amerikában is egyébként, vagy a népakarat el tudja söpörni ezt az elitet. És ez tényleg egy ilyen utolsó pillanatban vagyunk. Nagyon pontos leírás. Talán tudjátok, könnyen lehet, hogy a kedves nézők jó része is ismeri. Európában az egyetlen egy olyan nagymintás közvéleménykutatás, a szónak ez nem csak adatfelvétel, ez egy kutatás, ami valamennyi Európai Uniós tagország plusz további 3 európai, de nem Európai Uniós ország, köztük az Egyesült Királyság, tehát volt EU-s tagország polgárainak a véleményét méri. Ez Európa projekt, Századvég Alapítvány csinálja. A legutolsó felmérés, 30 ország, mindenhol 1000 fős minta, mindenhol reprezentatív, soha senki a módszertanát meg nem kérdőjelezte. A következő eredményt hozott. Szó szerint azt kérdezték meg az összes válaszadótól, hogy egyetértenek-e azzal, hogy az Ukrajnában dúló háborút illetően azonnal fegyverszünetre és feltétel nélküli béketárgyalásokra van szükség, vagy az ő álláspontjuk szerint Putyin/Oroszország végső katonai vereségéig kell folytatni a háborút. Az egyik álláspont a békepárti álláspont, Fico és Orbán által képviselt álláspont az Európai Tanácsban, a másik a további 25 tagállami vezető által képviselt álláspont. 72%. Az európai polgárok 72%-a a békepárti álláspontot képviselte. Nem volt benne csiki-csuki, nem volt más mondat, hogy azért ilyen vagy olyan értelmezési lehetőség legyen. Tehát azt tudom mondani, ilyen gap, a Chicken Game-nél voltál, ilyen szakadék, ilyen távolság, a politikai buborékban ott a csermely-léptű időt múlató európai vezetők, mármint közülük 25, és az európai polgárok között nem tartható fönn. Nem arról van szó, hogy relatív többsége van egy békepárti álláspontnak, 40%, de tulajdonképpen a további 2-3 álláspontot együtt többen képviselik. 72, 20x, 5-6-7-8%-nyi válaszadó nem adott választ, de számoljuk oda. 72-28. Hát az ég szerelmére, ha icipicit is hisznek még a demokráciában, icipicit is úgy gondolják, hogy az ő legitimitásuk az a legfőbb szuverén, a néptől való. Hát próbáljanak már odafigyelni az ő álláspontjukra. Ez populizmus. Ez a legdurvább populizmus, hogy egy atomfelhőbe 21. század poszt modern demokráciájában figyeljünk oda a népre. Hát vállalom. Figyeljünk oda, és a népnek most lehetősége lesz június 9-én. Dajcs Tamás, nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttél hozzánk, és hogy egy kicsit elbeszélgettünk a politika-filozófiai aktualitásokról. Még egyszer köszönjük, ez volt már a Politikai Hobbista. Jövő héten Szentkirályi Alexandrával találkozunk. Viszontlátásra!